Nagyon sok szeretettel köszöntöm a komáromiakat, és köszöntöm a mai beszélgető társaimat, Hajnal Dóra képviselőasszonyt, a Humánügyek Bizottságának az elnökét, és dr. Kreft Horváth Lóránd alpolgármester urat, házi orvost. Mi más lehetne a mai beszélgetésünknek a legfontosabb és egyik legfőbb témája, főleg ebben a körben én azt gondolom, és talán a járványhelyzet indokolja is, hogy erről a kérdéskörről beszéljünk ma, főleg úgy, hogy alpolgármester úr egyben házi orvos is, talán az egyik legnagyobb praxissal a városban, tehát a saját tapasztalatait is meg tudja velünk osztani, és talán néhány olyan javaslatot tud tenni, amivel még inkább tudjuk fékezni és lassítani a járványt, és hogy a nagyszámok törvénye alapján hogy állunk fertőzöttségi számmal, majd erről is fogunk természetesen szót ejteni a mai beszélgetésen. Hárman ülünk itt az asztalnál, ugye a szerdai napon vesszük fel ezt a mai beszélgetést, hogy ez azért fontos, mert folyamatosan változnak az aktuális adatok, hogy tudjuk, hogy ugye most november 25-én szerdán beszélgetünk, és hát az asztalnál ülők közül is hármunkból az egyikünk, az ugye átesett már ezen a betegségen. Dóri, ugye nálatok szeptember elején, ha jól emlékszem vissza, akkor ugye az egész családon végig söpört a járvány, úgyhogy talán azt lehet mondani, hogy ti most a legvédettebbek vagytok, nagyon bízunk benne, hogy így is lesz, hogy megosztod velünk, illetve a komáromiakkal a tapasztalataitokat. Igen, köszönöm szépen egyébként a meghívást, meg a lehetőségét a mai beszélgetésnek. Köszöntöm én is a hallgatóságot. Való igaz, hogy a mi családunk érintett volt még szeptember elején, és az azért érdekes, mert ugye éppen az első között szerintem voltunk azok, akik teljes családként tényleg karanténba kerültük, és megkaptuk ezt a akkor még igen ritkának számító piros cetli cédulát az ajtóra. Valóban a fiam volt pozitív, pedig életerős, fiatal, 20 éves fiúról van szó, aki egyébként sokat sétál, meg gyalogol, tehát hogy nem egy sportos típus, de ettől függetlenül egy életerős fiatalról van szó. Egy közösségi eseményen, egy nagyobb közösségi eseményről hozhatta, nagyon valószínűleg Győrből. Gólyatáborból, igen. Nem is mennék bele ebbe egyébként, mert ugye annak idején ért is vád minket ezzel kapcsolatban, de hozzáteszem, hogy azért a fiataloknak egész évben elmaradt mindene. Tehát, hogy nem volt érettségi, hogyha emlékszünk, visszaemlékszünk, vagy nem volt normális érettségi, vagy annak felkészülése. Hát, meg ugye nyár végén emlékezzünk vissza, néhány tucat napi megbetegedés volt az országban, tehát nem volt még akkor ez a... Akkor indult be, akkor kezdett el már úgy érezhetően, ahogy a második hullámnak talán az előszelébe vagyunk. Abszolút. Tehát onnan indult, úgyhogy akkor még... Még családi vallagást sem tartottunk, tehát nem lehet azt mondani, hogy nem figyeltünk oda, mégis kivéthetetlen volt ez valahol. Mondhatjuk azt is, hogy augusztus 20-a hétvégén ott már látszott azért, hogy a rengetegen nem voltak a strandokon, egyébként, tehát ott nagy volt a tömeg, és úgy, hogy polgármester mondta, valóban a második hullámnak a legelején redatálható ez az augusztus második fele, de hát itt nem kell senkit hibáztatni, hiszen nyilván, ahogy mondtad, a fiataloknak ez a gólyatábor életbe egyszer adódik az életbe, és hát érthető, hogy a legtöbben ezen részt vettek, ha már lehetett. És hogy miért fontos az időseknek a védelme, és azt gondolom, hogy fontos intézkedés volt most az idősávnak, a vásárlási idősávnak a bevezetése, és pont a szüleimmel beszélgettünk erről még az első hullám idején, amikor próbáltam nekik is egyértelművé tenni, hogy ők bármikor mehetnek vásárolni, viszont van egy olyan időszak, ugye ez hétköznap a 9 és 11 óra, hétvégén a 8 és 10 óra, amikor csak ők lehetnek ott, tehát mi fiataloknak meg azt gondolom, hogy az a legfontosabb, hogy őket védjük ezzel, és hogy mennyire fontos az idősek védelme, szerintem a ti példátokon is megragadható, hogy a fiatal szervezetbe is mit tudott okozni ez a koronavírus. Igen, mert aztán az egész család valahol ezt megsínlette, hiszen mi több mint 25 napig voltunk karanténban, abban ugye volt egy hét önként vállalt karanténunk is, mivel ugye az első tüneteket ugye megérezte a fiam, akkor egyértelmű volt, hogy utána nem ment senki sehova. És aztán igazából, aki a leginkább beteg volt közülünk, érdekes, hogy nálunk ugye több generáció ott van a gyerekeknél, és van a 6 éves gyermek, tehát óvodáskorú gyermek, van kiskamasz, tehát 16 éves gyermek is van, tehát serdülőkorú kamasz gyerek, illetve ott a fiatal felnőtt, és mégis a három közül ugye hiába volt a nagyobbik fiam pozitív, tényleg a két kisebb gyerekre nem volt, tehát őnek, akiknek nem volt tünete. És a férjem, aki életerős, 30-as éveiben jár, de tényleg azt mondom, hogy semmilyen alapbetegsége nem lenne, tehát semmilyen betegség nincs a családban alapvetően. Tényleg mondhatjuk azt ránk, hogy mi nagyon ritkán vagyunk betegek, és mégis ő napokig szenvedett. Tehát, hogy ez nem egy átlagos influenza betegség volt, tehát magas láz előjött, szaglásvesztés csak a fiamnál, de az a lényeg, hogy nem aludt, nem evett, úgy ledöntötte 4 nap alatt, hogy mi magunk is csodálkoztunk azon, hogy egy ilyen fiatal szervezet ilyen gyorsan le tud robbanni. És hát nyilván megkaptunk minden segítséget, de ettől függetlenül azt mondhatom, hogy ez nem csak így fizikálisan, hanem mentálisan is azért az egész családot valahol legyengítette. Nyilván nehéz volt az ápolás, a folyamatos fertőtlenítés, és eleve a szeparálás, illetve hát az, hogy kicsit olyan szempontból magunkra maradtunk, hogy nem tudtuk nyilván a családtagokat beengedni, tehát mi is másukra
kényszerültünk, de egyébként ez valahol ez egy pozitív rákényszerülés a családtagokra, mert én azt gondolom, pont ahogy polgármester úr is említette, azért azt kell egy kicsit belátnunk, vagy talán így értelmeznünk, hogy rendben, hogy itt ez az idősáv, de hogy minden egyes intézkedés mögött azért egyeztetések vannak, tehát hogy olyan minden alternatívának gyakorlatilag a felsorolása, és ez helyben is így van, és tényleg azt kell megérteni, hogy ha nem vagyunk megértőek egymással ilyen tekintetben, akkor sokkal nehezebb elviselni ezt az időszakot. Tehát mi is próbáltuk a karantént és minden más úgy felfogni, hogy jó, rendben, most ez van, betegség lett a családban, de hozzuk ki belőle valamelyest a legjobbat, tehát próbáljunk meg tényleg meggyógyulni, illetve másoknak is azt közvetíteni, hogy azért, hogyha az ember odafigyel, ebből azért ki lehet gyógyulni, tehát mert ez egy jó példa erre, de megértéssel kell egymás irányába lenni. Igen, abszolút. Igen, és ez a járványhelyzet azt gondolom, hogy sok mindent előhoz, és talán mi komáromiak ebből a szempontból elmondhatjuk azt, hogy szerencsésebb a helyzetünk, hogy itt vagy nekünk képviselőasszony Dóri, hiszen egy igazi közösségi ember vagy, és ott például az első hullám idején, amikor a kötelező kijárási korlátozás ideje alatt ugye szükség volt az önkéntes mozgalomra és az önkéntesek segítségére, akkor ezt éjjel-nappal mondhatom, így koordináltad és segítetted, illetve a civil közösségeket is. És hát ugye mind a hárman együtt dolgoztunk, meg dolgozunk most is a helyi operatív bizottságban, és az, hogy az alpolgármestere a városnak egyben egyébként házi orvos egy nagyon komoly praxissal, én azt gondolom, hogy ez most ebben a helyzetben mutatja meg az erejét, és hogy mennyire fontos, hogy napi szinten tudod hozni a tapasztalataidat, javaslataidat. Szerintem azt sem titok, nyugodtan megoszthatjuk a hallgatókkal, komáromiakkal, hogy az általunk meghozott védelmi intézkedések, amelyek természetesen mindig összhangban vannak az országos operatív törzs meg a kormányzat döntéseivel, de valamivel egyébként megelőztük őket, van, jó néhány olyan döntéssel, ezt mindneket köszönhetjük a saját tapasztalataidból, és talán ezért is mondhatjuk el akár az idősek otthonháza a kórház tekintetében, hogy ugyan ott volt mindenhol, meg most már hála jó Istennek az idősek otthonában, a szociális otthonban nincs, ott a kórházban még sajnos ugye ott van a vírus, hát amúgy is covidos beteget is ápolnak ott, de azt lehet mondani, hogy ezekben az zárt intézményeinkben uralni tudtuk a járványhelyzetet. Így van, uralni tudtuk és uraljuk is folyamatosan. Tehát így, ahogy mondta a polgármester úr, nagyon fontos volt az, hogy te meg ti, mint városvezetés, akár a hivatal dolgozói, akár az intézmények dolgozói rögtön elhitték azokat az intézkedéseket, és hittek benne az intézkedéseinkben, hogy tényleg szükség van rá, és valóban voltak olyan intézkedések, amiket 2-3 héttel megelőztük az országos intézkedéseket, lehet, hogy kényelmetlen volt, lehet, hogy akkor furcsának tűntek, de az idő minket igazolt, úgyhogy én csak annyit tudok mondani, hogy nagyon köszönöm mindenkinek, aki a védekezésben bármilyen szerepet részt vesz, vállal, de külön köszönöm az egészségügyi dolgozók mellett a szociális szférának és a szociális otthon dolgozóinak, hogy ennyire erősen tartjuk az otthont. Nem titok, hogy elmondhatom, hogy egyetlen egy idős szociális otthonbeli lakó nem veszítettünk el koronavírus fertőzésben, és reméljük, hogy az eddigi intézkedéseinknek és a védekezésnek köszönhetően ezt meg is fogjuk tudni tartani. Bocsáss meg, hogy közbevágok, szabadat ne felejtsd, csak ugye, hogy legyünk prontak és aktuálisak, ugye a szerdai napon beszélgetünk, zajlik az országos tesztelés is, ugye mi ezt is megelőztük. Tegyük hozzá pont a te javaslatodra, több mint 3 hete vagy egy hónapja már tesztelünk az új, legújabb típusú antigén teszttel. Pont ennek volt köszönhető, hogy az idősek otthonában, a szociális otthonban meg tudtuk fogni a vírust, és mondjuk el azt, hogy a hétvégén ugye megtörtént a már elsőként a szociális intézményekben a tesztelés, és az összes ápolónk szociális intézetben, szociális intézményünkben dolgozónk, idősek otthonában, otthonházában dolgozónknak a tesztje negatív lett, illetve előtte a saját tesztelés zajlott az ellátottak körében, és az összes gondozottunk szintén negatív lett. És ezt meg is fogjuk ismételni a gondozotti tesztelést pont ez miatt, hogy ugye az állami rendszerbe kapjuk a tesztet a dolgozókra, viszont a lakókra továbbra is a város állja, és ezt külön meg szeretném köszönni, hogy ennyire jó polgármester úr a hozzáállásod, hiszen egyből megértetted, hogy a védekezésre nem szabad sajnálni semmilyen energiát, és ez a beleért az anyagi forrásokat is, hiszen minden nap gyakorlatilag emberek életét vagy egészségét mentjük meg. Dóri elmondta, hogy persze az elején még sokan nem hittek benne, de most, hogy minket is idézel, megdöbbent és elszomorít, hogy hetente több betegünket veszítjük most már a koronavírus fertőzésre, hirtelen bekerülnek a kórházba, és néhány nap múlva már nem jönnek haza, meg ott vannak a fiatalok, ahol nem egyet kezeltünk 2 óra tüdőgyulladással otthon, fulladással, nehéz légzéssel, és tényleg azon balanszíroztunk, hogy úristen, most akkor próbáljuk meg otthon még mindig, vagy a kórházi kezelés, és ezeknek a családoknak már nem kell bemutatni, hogy miről beszélünk. Mekkora a praxisod, és mit tapasztalsz napi szinten? 2700 fő tartozik most jelenleg oda. Én azt látom, hogy rengeteg a fertőzés.
fertőzött, és a tesztekre támaszkodva ott, ahol nincs olyan védekezés, mert még nem jutottak el odáig, hogy bizonyos alapvető intézkedéseket rendszeresen számon kérni, vagy akár azt mondjuk, hogy kimennénk egy plázába és végigtesztelnék mindenkit. Alsó hangon azt mondom, hogy az embereknek a 20%-a az jelenleg koronavírus fertőzött, tehát ilyen szintű a fertőzöttség. Tehát most nagyon erősek a számok, és a nagy számok törvényében meg is jelennek a fiatalabbaknál, és a komoly szövődmények is sajnos megjelennek a nagy számok törvényében most már a sok idősnél és az elhalálozás. Tehát látszik, hogy azok az adatok, amiket az első hullámban láttunk Kínában és egyéb olyan helyen, ahol tombolt a járvány, ezek ugyanúgy működnek nálunk is. Tehát nagyon oda kell figyelni, magyarul az a legfontosabb, hogy továbbra is védekezzünk, gondoljunk arra, hogy esetleg, ha mi eltitkolunk, volt ilyen eset is, eltitkoljuk a kollégák között, hogy betegek vagyunk, bejárunk a munkahelyre, elkapta a másik, aki mellettem ül az íróasztalnál, az viszont hazavitt az idős szülőjének, jelenleg is lélegeztetőgépen van a kollégának a hozzátartozója. Hát azért a felelősség csak ott van annak, aki nem szólt, hogy gyerekek nekem tünetei vannak, tehát én azt gondolom, hogy igen, azt egyértelműsítsük, mert aztán már látom a lelki személyem előtt, hogy azért ugye nem mindenki a védekezés mellett próbál összpontosítani, mert valaki azt gondolja, hogy ez az időszak a legjobb arra, hogy hangulatot lehet kelteni. Tehát azért tegyük tisztába, hogy a 20%-os szám, amit mondtál, ez arra vonatkozik, vagy arra a térre, arra a zárt közösségre, ahol nem védekeznek. Tehát nem a társadalom egészére, mert ugye mondjuk el akkor a másik példát is, hogy mivel 3 hete, 1 hónapja mi szűrjük az összes közintézményt, óvodát, bölcsödéket, szociális intézményeket, polgármesteri hivatal munkatársait, a cégeinket ugye bekapcsoltuk ebbe, múlt heti adatot tudok mondani, hogy 2 nap alatt 350 tesztet végeztünk el, és abból 3 pozitívat emeltünk ki. Tehát ugye ez meg az ellenkező példa, hogy ahol védekezünk, tehát ahol az emberek komolyan veszik azt, hogy igen, kell hordani a maszkot, mert az egyik legfontosabb, oda kell figyelni, ott ennyivel lecsökkenthető egyébként a fertőzöttségi ráta. Tehát ezért nagyon fontos, hogy ezeket a védelmi eszközöket, leginkább a maszk használatot, távolságtartást, gészfertőtlenítést megvalósítsuk, mert ahogy te is elmondtad, az van a saját praxisodból is látva, hogy nagyon sokan a fiatalok közül is, ugye akár tüdőgyulladással, vagy más komolyabb, súlyosabb szövődményekkel. Igen, 4-5 hétig vannak otthon, jön a 2 oldalú tüdőgyulladások, itt a röntgenes kollégák megmondhatják, hogy külön idősávban most már a COVID szövődményeseknek napi 2 órát dolgoznak beöltözve csak a COVID szövődménnyel, és általában akiket beküldünk, 10-ből 9 embernél ott van a tüdőgyulladás. Tehát nagyon beletalálunk, érthető, hiszen elmúlik az a 7-8 nap a fiataloknál, és ott fordul egyet, vagy nagyon jól lesznek, vagy a 7.-8. nap után elkezdenek még rosszabb, volna, furcsán kölyögnek, gyengék, fáradékonyak. Olyankor szinte azt mondom, hogy nem is kell nagyon gondolkodni, hanem a karanténjuk lejár, de nyilván ráírva a beutalóra azt, hogy ők COVID, igazolt covidosok, küldjük őket a röntgenre, mert szeretnék látni az egyik legsúlyosabb szövődményt, általában 2 oldali tüdőgyulladás, és amire nagyon oda kell figyelni, és jó, hogy beszélünk róla, mert minél többször halljuk, amit még az a vírus nagyon szeret, a szívizmot, tehát szívizomgyulladást, miokarditiszt okozhat, ilyen esetekben természetesen kardiológ vizsgálatot fogjuk segíteni, illetve soron kívüliséget próbálunk majd biztosítani ott is, mert ez nem játék, mert egy miokarditiszben is hát nagyon komoly szövődmények és nagyon komoly keringési problémák léphetnek fel, úgyhogy erre nagyon oda kell figyelnünk nekünk orvosoknak is. Tehát aki bármilyen hosszabb, a koronavírus után bármilyen hosszabb tünetet észlel, nem gyógyult, fáradékony, tessék zaklatni a házi orvos telefonon, nem vagyok jól, és akkor ezeket a vizsgálatokat, labor, mellkasröntgen, EKG, kardiológia, ezeket meg kell csinálni, hogyha valaki úgy érzi, hogy nincs jól. Igen, egyébként ez pont nagyon jó, hogy említed egyébként, mert ha csak a saját tapasztalatomat engeditek, hogy elmondjam, mert hiába, vagy pont ez a 7-10 nap, ugye a 7. napnál fordult át a betegség, abban egy kicsit jobban volt a férjem. A fiamnál sokkal hosszabb ideig tartott, és mivel nem tudom, hogy valószínűleg azért, mert hogy még fiatalabb talál, lehet, hogy még jobb karban lévő test szervezetről van szó, hogy egyébként nem volt lázas. Tehát, hogy a szaglás, ízlésvesztés, még a mai napig azt mondhatom, hogy ez kevésbé jön úgy vissza. Illetve azért mindenkinek szeretném elmondani azt, hogy azért rendben van, hogy egy hétig valaki otthon van, kifekszi, eltelik a 10 nap, visszaáll dolgozni, rendben van. Hosszú hetekig olyan fáradékonyság van, ami megakadályozza azt, hogy csak egy sima egyszerű fizikai munkát elvégezzen, tehát le kell ülni. Mondok többször egy konkrét példát, ugye nagyon jó barátom a Tatabányai Kézilabda Klubnak az elnöke, Marosi Laci, és tőle tudom, hogy ugye a Tatabányai Kézi csapaton is végigsöpört a koronavírus járvány, és hetekkel később engedték csak vissza az egyik játékosokat az orvosok játszani, úgy kapta meg újra a versenyengedélyt, mert fölült a terheléses vizsgálatra, a terheléses EKG-re, ugye a biciklire, amit tekerni kell, az 6 perc
azután azonnal leszállította a kardiológus, már olyan adatokat mutatott a szíve, hogy félő volt, hogy valami komolyabb baj történik egy élsportolónak a szervezetéről beszélünk. Ez így van. És egyébként, hogy a hátráltatást említette polgármesterről, azért ez érdekes, mert ugye tudjuk, hogy a legjobb fóruma ennek jelenleg a legnagyobb közösségi internetes oldal. Én azért akkor sokat bosszankodtam magamban, amikor olvastam a mindenféle bejegyzéseket, és akkor azokra a bejegyzésekre, amelyek abszolút vagy tagadták, vagy megkérdőjelezték az egész betegségnek a létét, azért én így gondoltam magam, hogy áthívnám egy kávéra. Nyilván ez csak egy ilyen névlekes dolog, hogy ezt mondom, csak bosszantó, hogy van, aki megtapasztalja, otthon fekszik betegen, és akkor valaki ezzel meg gyakorlatilag játékot tűz abból. És talán még egy kicsit sokkal is másokat, vagy próbálja gyakorlatilag tényleg azt népszerűsíteni, hogy nem kell védekeznünk. Szóval azért ez nem gyakorlatilag én ezt egy bűncselekmény kategóriának tartom, ha valaki erre buzítja a többieket, hogy ne védekezzünk, mert gyakorlatilag az arra buzítja, hogy tudatosan fertőzik meg a többit, és kiszámíthatatlan, akinek hol csap bele. Nagyon jó, hogy a országos médiában nagyon tetszett a Majkának az invitálása, a doktor Gödényt meghívta, hogy feküdjön emelni a osztályra. Azt hiszem, ez sokaknak mindent elmondott végre az interneten is, hogy oda kell állni, és olyan személyeknek is, akik országos ismertség, el kell mondani a gyerekek, nem játék. Tehát tényleg nem ijesztgetni akarjuk, de a reális félelemérzetnek meg kell lenni ahhoz, hogy nem szabad persze pánikot kelteni egyebek, de azt tudni kell, hogy milyen szövődményei lehetnek, miért kell az időseket védeni, tehát ez minden embernek a fejében benne, hogy legyen, hogy sikeresen tudjuk védekezni. Úgyhogy... Egy néhány gondolatot akkor engedj meg, hogy hozzád forduljak azzal, hogy ugye mindig szóba kerül az egészségügyi alapellátás, a kórház, a mentőszolgálat, az orvosi ügyelet, hogy ezt tegyük egy picit tisztába, mondd el, legyél kedves, hogy ezek melyik, hogy működik, mit lát el, járóbeteg, szakrendelő, egyebek, mert nagyon sokszor összecsúsznak a dolgok, tehát nem baj, hogyha ezt egy picit tisztába tesszük, főleg így a járványhelyzet idején. Hát jelenleg ugye, hála Istennek az egészségügyi alapellátás az teljes erőbedobással tud képes működni. Természetesen... Az alapellátásban is tartozik ugye a házi orvosi praxisok, gyermekorvosok, védőnök. Így van, védőnök, foglalkozás egészségügy is oda tartozik, hiszen a cégeknek is működnie kell, és ezt a védekezést segíteni kell, hiszen a gazdaságnak meg menni kell ahhoz, hogy meglegyenek a pénzügyi bázisok, és az embereknek meg legyen munkája, tehát ezeket a védekezési szinteken biztosítjuk. Nem tagadható, vannak közöttünk is, akik időlegesen kiesnek karanténba, időben tudjuk őket szűrni, lehetőséget kaptunk arra szintén, hogy ingyenesen tudjuk őket tesztelni, hát természetesen a várostól kaptuk ezeket a teszteket, úgyhogy tudunk védekezni. Ügyeleti ellátásban ugye szintén van az alapellátási ügyelet, egyelőre fent tudjuk tartani a működést. Volt már olyan eset, bizonyos kollégák kiesése miatt, akik karanténban voltak, hogy egy orvossal tudtuk ellátni az ügyeletet, de tudtunk biztosítani egy másik kollégát, aki otthonról telefonon tudott segítséget nyújtani, vagy ha esetleg tényleg kellett volna a két orvos, akkor behívó rendszerbe tudtuk volna biztosítani a két orvost. Szerencsére ideig erre nem került sor, hogy az alapellátási ügyeletben bármilyen fennakadás legyen mellettünk, mondjuk a mentőszolgálat. Kiválóan dolgoznak a kollégák, kiválóan védekeznek. Kurdi Balázsról egyeztettem pont tegnap. Jó, a helyi mentőszolgálat állomásvezetője. Így van, teljesen betartott minden szabályt, és szintén a tőlünk kapott tesztekkel is segítik a védekezést, tehát ott is folyamatos a tesztelés. A kórházban szintén, ugye most már tudjuk, hogy van egy olyan osztály, ahol enyhe, maximum középsúlyos tünetekkel lévő idősebb betegeket ápolnak. Itt természetesen, amint a többi kórházban is az ilyen esetekben nagyon nehéz a védekezés, mert ugye forgatni, mozgatni, táplálni kell ezeket az embereket. Itt sok kollégánk, egészségügyi kollégánk koronavírusos lett, forgó rendszerbe egyelőre föl tudják tartani itt is a működést. Nem tudom, hogy az ő állami tesztelésük hol áll, de őket is a polgármester úr felajánlásaképpen tesztel tudtuk ellátni, segíteni az ő védekezésüket, hogy gyors tesztel tudják saját magukat kontrollálni, minél hamarabb kiszűrni ott is, aki pozitív. Hát egy biztos, azt elmondhatjuk, hogy tényleg ugye ez a három alappillér a kórháznak a működés, hogy a járóbeteg rendelővel, az egészségügyi alapellátás és a mentőszolgálat. Én azt gondolom, hogy a magyar nyelv tényleg az egyik legszínesebb a világon, de nem nagyon lesznek szavak arra, hogy itt kifejezzük a hálánkat, meg a köszönetünket azért az emberfeletti szolgálatért, amit szó szerint a komáromi embereknek, meg egyszerűen tényleg a magyar embereknek az életének a megvédése és megóvása érdekében tesznek. Úgyhogy ezt én azt gondolom, hogy nem fogjuk tudni gesztusokkal, meg szavakkal kifejezni, de hatalmas köszönet mindannyiótoknak, az összes kollégátoknak is. Egy pár szót beszéljünk
arról, és itt nagyon kíváncsi vagyok, mint érintettnek, ugye Dórinak is a véleményére. Sokat szoktunk mi beszélgetni egyébként arról, hogy az egészség károsító hatása mellett a járványhelyzet akár azokra vonatkozóan, akik áttesnek a fertőzésen, akár azokra, akik csak félnek tőle, mert azért legyünk őszintén, mindenki tart tőle, hogy én nem szeretné, hogyha ezt elkapná, ezért védekezik, hogy milyen mentális és pszichés problémákat láttok ti a társadalomba. Most nagyon előjött többször ez a téma, ugye Csernus nyilatkozott, Csernus doktor múltkor erről a kérdéskörről, ahogy láttam, és nagyon sokan beszélnek már ennek a pszichés és mentális hatásairól, hogy ti mit tapasztaltok szűkebb környezetetekben akár. A bezártságérzés alapvetően nem jó az, hogy ugye ilyen az életünket azért most már hosszú ideje korlátozó intézkedések tarkítják, tehát én azt gondolom, hogy ez alapvetően ehhez nem vagyunk hozzászokva, tehát tényleg itt szabad szellemű ország lakója, az nehezen szokik hozzá bármilyen, például idősávhoz, ugye most, ami aktuális újra, vagy a kijárási tilalomhoz például. Tehát ezek nagyon nehezen éljük meg, én azt gondolom, és ez talán mondhatjuk, hogy normális, hogy ez így van. Az, hogy eddig akkor minden rendben volt, és jól éltünk gyakorlatilag, azt mutatja. De a lényeg az, hogy én azt gondolom, hogy lelkileg nyilván azokat viseli meg jobban azért, akik idős emberek, esetleg a család messze van, messze kerül, nem tudnak úgy jönni. Ezt tavasszal tapasztaltuk meg igazán akkor, amikor az önként hálózatban a lelki támogató. Pont ezt akartam kérni, hogy egy két mondatot mondja az önkéntesekről, meg a civil háttérről, mert az példaértékű volt a városban. Abszolút, gondolom, én is úgy gondolom. És most is az. És ugye pont ezért volt egy alappillér az, hogy lelkileg is megtámogassuk azokat, akik egyébként például nem mennek ki még bevásárolni sem például az utcára, vagy bár mondjuk hozzáteszem, hogy egy egészségügyi séta az mindenkinek jól jön, tehát a szabad levegőn, a zöld környezetben, de tényleg az van, hogy vagy az volt, hogy tavasszal megéreztük azt jó páran, 89 is telefonálgattak, és heti több alkalommal keresték fel telefonon azokat, megkérdezzék, hogy hogy vannak, ettek-e, ittak-e. Ugye ez is sokszor elfelejtődik az idős embernél például, hogy otthonban ücsörög magányában, és nem biztos, hogy evetti volt, tehát hogy az alapszükségletek megvannak, ez fontos volt rákérdezni. Amellett, hogy egyébként mi mindennel foglalkozott például aznap. Mert ugye akkor már a beszélgetés vonal akkor elindul, akkor több mindennek tudunk róla, akkor ő is úgy érzi, hogy vele foglalkoztak, sőt, egyébként annak is nagyon jól esett, aki kérdezett. Tehát ez az önkéntesek körében, én azt gondolom, hogy ez szép gesztus volt, és egyébként mi is nagyon sokat kaptunk ettől, hogy beszélgethettünk emberekkel. Tehát hozzáteszem, a civil szférában is szép összefogás indult, ugye erre emlékszünk tavasszal, és ezért napjainkban sem állt meg. Tehát rengetegen vartak maszkot önszántukból, tehát tényleg a társadalmi szolidaritás az akkor is fontos volt, de most talán meg még inkább fontosabb, mert ugye már hosszú ideje tart a korlátozó intézkedések sora. Tehát azt hiszem, hogy ez a legfontosabb, de tényleg támogatások eszközőben, anyagi felajánlások történtek ugye tavasszal is, tehát hogy látszik, hogy az emberek segíteni akarnak, és én nagyon köszönöm egyébként annak a sok jó szándékú önkéntesek, akik tényleg akár napi szinten bevásárlás, vagy patika miatt, vagy egyéb ügyet intéztek, tehát én azt gondolom, hogy az ő és itt akartam, bocsáss meg, hogy közbevágok, megköszönni azt is, mert ugye ez hívta létre a védelmi alapot is, mert nagyon sokan mondták, hogy ők önkéntesként tudnak segíteni. Van, aki azt mondta, hogy védőeszközzel, vagy anyagi felajánlással tud segíteni, ugye ezért jött létre a védelmi alap, úgyhogy mindenkinek köszönjük, aki akár befizetéseivel, akár önkéntes munkájával, akár bármivel segítette, és segíti a védekezést, mert enélkül, tényleg enélkül a közösségi összefogás nélkül, én azt gondolom, nem lehetne ezt a harcot megvívni. Egyébként jó, hogy ezt előhoztuk újra, én azt gondolom, szárazon kell tartani a puskaport, tehát azokat a segítőkész embereket, civil szervezeteket továbbra is idézelve, készenlétbe kell tartani ahhoz, hogy ha szükséges, akkor újra segítséget tudjunk tőlük kérni, mert lehet, hogy elkövetkezik egy olyan helyzet, amikor újra idézőjelbe be kell őket vetni bizonyos feladatokra, nyilván ki mihez és végzettségénél vagy fizikai állapotánál fogva, életkoránál fogva, mire tudjuk majd megkérni. Én megmondom őszintén, hogy és elnézést, hogy a saját családi példámat hozom, hogy a feleségem benne volt önkéntesként a bevásárlásokban, a gyógyszerkiváltásokban, stb. A lányom pedig, mint pszichológus hallgató, a lelki segélynyújtásban telefonos, úgy, hogy a Dóri elmondta, hogy meglepődtem, amikor tényleg egyik nap már olyan idézett boldogan jött ki a szobába egy telefonás után, hogy nem volt már gondja a hölgynek, hanem otthon egyedül él, a kis verseket írt, és a saját verseit olvasta fel telefonba a lányomnak. És ez annyira meghatotta őt, hogy ez egy olyan belsőséges dolog, hogy valaki ennyire, úgy, hogy ők sose találkoztak személyesen, de telefonon keresztül egy ilyen 4-5 alkalom után ennyire
a legbelső céláját valaki kiadja, hogy felolvassa a verseit. Én azt gondolom, ez egy megható és fontos dolog, és itt a dolog nyitja, amit mondtál, hogy nem biztos, hogy csak a materiális segítségre van szükség, hanem a lelki vezetésre, a pszichés vezetésre, a mentális segítségre, hiszen látjuk, hogy sajnos én vesztettem el így idős beteget, teljesen szorongott, és elkezdett járni mindenfelé, amikor könyörögtek, hogy nincs semmi baja, vizsgáltuk, EKG-zünk, stb. Kérem, ne menjen sehova, járt orvosa, próbált ide-oda bejutni, és begyűjtött a Covidot, és sajnos ő már nincsen köztünk. Annyira látható volt, hogy elvesztette a kontrollt a félelme fölött, hogy elkezdett mászkálni az egészségügyi rendszerbe, próbált ide-oda bejutni, és ez volt a legrosszabb, amit tehetett. Többször felhívtam a fiát, kérem, ne tegye, higgyel, maradjon otthon, nincs, vizsgáltuk, megnéztük, rendben van, szorongott, félt, a félelmét nem tudta oldani, azt hitte, hogy ez a baj, az a baj, és begyűjtötte a koronavírust, és már nincsen közöttünk. Tehát ennyire fontos a mentális vezetés, hogy sajnos tragédiába végződhet, hogyha nem tudunk segíteni. Igen, egyébként nem kell önkéntesnek lenni feltétlenül ahhoz, hogy segítsünk, mert mindenkinek van, vagy általában mindenkinek van szomszédja. Tehát hogyha egy kicsit úgy tudunk az embertársunkhoz, tényleg a legközelebb, hozzánk legközelebb élőköz fordulni, hogy csak erre a szomszédba átnézek, hogy főleg ha idős ember lakik ott, hogy minden rendben, szükség van-e valamire, egy kérdés csodát tud tenni. Tehát az a pár perc, amit esetleg másra szentelünk, én azt gondolom, hogy az tényleg ugyanígy, mint ahogy például a polgármester mondja, másnak az egészsége múlhat rajta. Igen. Tehát ez fontos dolog mindenképpen. Egyébként az önkéntesek tényleg visszatérve, én csak örök hálával tudok gondolni mindenkire, aki akár az önkéntes hálózaton belül, akár azon túlmenően bármilyen formában segítette akkor a várost, mert azért egyet ne feledjük, egymás segítettük, tehát itt Komáromról van szó, és ez a közösség. Többször elhangzott már, hogy tényleg az összefogásról híres, és ott tavasszal ez valóban megmutatkozott, hogy annyira áldozatkészek voltak az emberek tenni, és egyébként egy példát szeretnék kiragadni, nevet nem mondanék, de ugye amikor polgármester úr toborozta a mindegy 100 fős önkéntes bázis állt gyakorlatilag készen a feladatra várva, és igen, voltak köztük egyébként, hiába a fiatalok lettek megszólítva, volt köztük idősebb, nyugdíjas korú hölgy is, gyakorlatilag addig telefonált és addig járt a nyakamra, amíg nem találtunk neki feladatot, és ugye ő is pont éppen telefonálni tudott, és milyen szerencse, milyen hasznos tudott lenni az egész közösség számára, igen. Ez nagyon fontos. Igen. És akkor visszacsatolnék arra, hogy a védekező első frontban a veli kollégák, egészségügyi dolgozók, szociálszférában voltak, nekünk is azért mentálisan minket is erősen megvisel, bárki bármit is mond, mi is szorongunk, mi is féltjük a betegeinket, nekünk is vannak hozzátartozóink. És megmondom őszintén, ami még ilyenkor nagyon nehéz, amikor az embernek szinte gyakorlatilag, tulajdonképpen, ha csak magam életritmusát nézem most, amikor nem alszom, akkor gyakorlatilag ezzel a védekezéssel vagyok elfoglalva, mert nyilván azon, hogy hogyan tudok az embereknek segíteni, akár orvosként, akár alpolgármesterként. Ha most nagyon-nagyon rossz érzés az, amikor jönnek olyan, most, hogy ez miért van politikai támadás, vagy vélt haszonszerzés, rövid távon, vagy hangulatkeltés, hogy ilyenkor jönnek olyan méltánytalan támadások az embernek, ami nem is a vírus védekezéssel foglalkozik, mindenféle írományok, Facebookon, egyéb helyeken, higgyétek el, annyira kiveszi az emberből még azt a kicsi maradék energiát, amit mindig másnak a tartalék, hogy újra el tudjunk kezdeni reggel korán fölkelni és egész estig segíteni a védekezést, hogy néha az keseríti az embert, hogy ilyenkor az, amikor az embernek baja van, és akkor nem segít a másik, hanem még mondjuk bele is rúg egyet, ez a magyaros példát tudnám hozni, hogy én nagyon kérek mindenkit, aki közéletben mozog, politikai palettán mozog Komáromba, és azért jutott eszembe, amit mondtatok előbb, hogy a Komárom egysége, meg a Komárom védekezés, hogy ezzel is segítsük egymást, hogy persze van, kell, hogy majd viták legyenek, meg kellenek majd a megbeszélések, meg a vélemény nyilvánítások, csak méltánytalan támadásokat a jelenlegi helyzetben, amikor tulajdonképpen az egészségügyi fronton a védekezésben egy háború zajlik szó szerint, és nagyon nehéz összekaparni magunkat, sokszor nekünk is lelkileg, mentálisan, kérem ezeket a vitákat, méltatlan támadásokat most kicsit halasszuk, jegeljük, és ne próbáljuk az ember így is a hangulatát felkorbácsolni, mert szerintem nem jó, ez nem jó irány. Tehát összességében ez miatt fogunk életeket elveszíteni, hogyha azok, akik védekeznek, dolgoznak, és ebbe polgármester urat is természetesen beleértem, hiszen 7 nap alatt éve ő is ezen dolgozik, hogy minél sikeresebb legyen a Komár védekezés. Most ezzel nem minket bánt, minket is bánt, csak sajnos életeket fogunk elveszíteni ezen. Tehát nagyon oda kell erre figyelni. Én azt mondom, hogy bízzunk a komáromiaknak a bölcsességébe, mert hála jó Istennek látjuk, hogy a városnak a döntő többsége az fegyelmezett, az összefogásban érdekelt, és tényleg
tényleg én azt gondolom, itt a második hullám kapcsán is példaértékű ez a közös védekezés, amelyet folytatunk, ki kell menni a városba, meg kell nézni az embereket, akár a maszk használat tekintetében, akár más területen, ha már beszéltünk itt előbb az önkéntes segítségről, mindent, tehát mindenki ott van és azt nézi, hogy hogyan tud segíteni. Én mindig azt mondom, mindig a pozitív példát ragadjuk ki, természetesen van ilyen is. Hadd kérdezzem meg tőletek, mert ugye azzal indítottuk a beszélgetést, hogy hárman ülünk itt az asztalnál, és hogy már egyikünk ugye átesett a koronavírus fertőzésen. Most hárman ülünk itt az asztalnál, hányan vagyunk beoltva influenza ellen? Nekem most lesz időpontom. Akkor ketten be vagyunk oltva, ugye én is be vagyok oltva. Képviselő asszony pedig akkor hamarosan be lesz. Na ez egy jó arány, én azt gondolom. Elmondhatok egy szakmai tapasztalatot ezzel kapcsolatban? Ugye, ahogy polgármester úr szokásos, rendszeres tájékoztatójában elmondta annak idején, és talán erre emlékeznek a komáromiak, hogy 12 betegünk volt a szociális otthonban, lakónk, akinél ki tudtuk mutatni a koronavírus fertőzést. Ugye ez 90 lakóról beszélünk, tehát 12 fő volt a 90-ből annak idején, egy pár héttel ezelőtt, és azon kívül, hogy két bácsinak voltak ilyen enyhébb tünetei, a többiekhez megfelelő védőruhában mentálos jár be, hogy bírják ki azt a 10 napot. Ezen kívül a mentális vezetés segítséget kellett nyújtanunk, de ezen kívül más ellátásra nem szorultak. 10 nap után leteszteltük őket, negatív lett a tesztjük. Köszönjük szépen, jól vannak. Megosztottam több orvos kollégámmal ezt a tapasztalatot, mert kíváncsi voltam az ő véleményükre. Többen is megerősítették, hogy valóban azokban az otthonokban, ahol eleve minden évben rendszeresen megkapják az influenzai védőoltást, megkapták ugye általunk a tüdőgyulladása nevédő oltást, szedik a D-vitamint, szedik a C-vitamint, tehát magyarok oda van figyelve ezekre a dolgokra. Ugyanezt tapasztalták a kollégáim is. Valószínűleg az influenza, én nem akarok virológus lenni, mert egyszerű házi orvosként csak az ember próbálja összerakni, de mégis vannak elképzeléseim erről, hogy ez hogyan működhet. Valószínűleg a virális immunrendszert, ugye a rendszeres influenza oltásra piszkáljuk, és azért hasonló a két vírus, ne felejtsük, hogy mind a kettő egy RNS vírus, mind a kettőnek lipidburka van. Lehet, hogy vannak hasonló szekvenciák a genetikai állományom a két vírusnak, tehát valamilyen szintű védettséget nyújt, és a legelőször ezt szlávik kollégámtól hallottam, hogy Brazíliában, ahol végig söpört a szintén a koronavírus járvány, akik be voltak rendszeresen oltva influenzán, sokkal egyszerűbben, sokkal kevésbé viselte meg őket a koronavírus, tehát higgyék el, jelenleg is van rengeteg oltásunk, minden a föld személy is a Facebookra, hogy jöjjenek, még oltassák magukat. Biztos, hogy segíteni fogja a védekezés, és minél többen fogják magukat beoltatni influenza ellen. Úgyhogy nagyon köszönöm, hogy ezt felhoztad, mert ez nagyon fontos a védekezés. Hát és várjuk a vakcinát, ugye hála jó Istennek az is látó távolságban van már, most már lehet hallani Moderna, Pfizer, a Sputnik, a kínai, tehát jó néhány olyan van, amelyik itt van most már elérhető közelségben. Ugye most már mindenki egyöntetően azt mondja, hogy vélhetően a legkésőbb a tavasz környékén megtört tényhet már az, hogy folyamatos lesz az oltás, de talán bízunk benne, hogy a védekezésben a frontvonalban résztvevők akár ehhez előbb is hozzá tudnak jutni, és bízunk benne, hogy hamarosan egy rossz emlék lesz majd ez a helyzet, de aztán, hogy milyen világba fogunk visszatérni gazdaságilag, meg egyéb más téren, ez egy más kérdés lesz. Ezen majd azt gondolom, hogy egy másik beszélgetésnek a témája is lehet. Beszéltünk arról, hogy mennyire fontos, hogy a közösség és hogy a közösségi élménynek a hiánya ebben a helyzetben, ami most egy virtuális térbe tevődött át a személyes kapcsolatoktól, ez nekem is nagyon nehéz megélni egyébként, nagyon hiányoznak a rendezvények, a folyamatos találkozások a komáromiakkal, tehát az ember ilyen békjóba érzi magát megkötve. Sajnálom és nagyon bízom benne, hogy visszatérünk ebből a szempontból a normalitás kerékvágásába, mert persze fontos a virtuális meg online tér, de hát azért ez mégiscsak egy személytelen dolog, és nagyon hiányzik az, hogy ez meglegyen. Hát sajnos az idei adventi időszak sem lesz másképpen, és biztos, hogy egy csendesebb ünnepi készülődésünk lesz a karácsonyi ünnepekre, és azért is gondolom, hogy váltsunk erről is néhány szót így a beszélgetés vége felé, hiszen Dóri képviselő asszony, aki tulajdonképpen a teljes adventi készülődést szervezte tavaly is, meg szervezi idén is, hát természetesen új kihívásokkal, de hát ugye 4 nappal vagyunk az első adventi hétvége előtt, az első advent első vasárnapja előtt, hogy a komáromiak is látni fogják majd, hogy a város ünnepi díszekbe fog öltözni. Már egyébként szombaton azért fognak égni többségében a karácsonyi díszeink, hogy meg tudjuk azt nézni, hogy esetleg hol van probléma, tehát szombaton már látni fogjuk, de igazából teljes pompájában majd vasárnap fog a város karácsonyfája is, akkor fognak a fények kigyulladni rajta, illetve a városháza előtti téren, ami mindig a kis adventi készülődésnek mondhatni, hogy a fő helyszíne. Bocsánat, hogy közeljük, és nagyon köszönjük az egészségügyi dolgozók nevében, hogy a komáromi kórház is már tegnap láttam a díszkivilágítást. Könnyebben készülünk lelkileg mi is az adventre, és nagyon köszönöm tényleg, mert azt hiszem, hogy igen, ez érezzük az üzenetet. Így van, ez egy fontos gesztus volt a mi részünkről,
Már tavaly beszélgettünk róla, és én azt gondoltam, hogy ennek itt az ideje. Itt volt az ideje. Most van leginkább igen, itt az ideje, nagyon, hogy nagyon ezzel köszönöm is az összes egészség dolgozó nevében tiszteletünket és ezt a lehetőséget. És annyit még, ha már itt tartunk ennél a kérdéskörnél, hogy előre haladott tárgyalásokat folytatunk Keszeg Béla észak-komárnai polgármester kollégámmal, a Magyar Közút ZRT megyei igazgatójával. Ugye az a kérésünk volt az ő irányába, egy közös kérelemmel kerestük meg, hogy az új Dunahídnak pompás és csodálatos a diszkivilágítása, de rendezetlen maradt ez a kérdéskör az átadás után is itt a két hatóság egyezkedései alapján, de most úgy tűnik, hogy komoly szansz van arra, és polgármester úr egy ilyen közös kérelmet juttattunk el a közút, megyei közút vezetésének, hogy az adventi hétvégéktől, mind az adventi hétvégéken, mind a karácsonyi ünnepekkor és jövőre reménykedjünk benne, hogy minden hétvégén csodálhatjuk majd az új Dunahídnak, a Monostori hídnak a diszkivilágítását, de ezt most megmerem ígérni, mert azt gondolom, hogy nagy esély van rá, hogy amikor kigyulladnak a városnak a gyönyörű karácsonyi fényei, akkor egyben a Monostori hídnak sokan a diszkivilágítását is fogjuk tudni látni majd. Lesz azért újdonság is, hogyha ezt kiegészíthetem, mert ugye a Szabadság téren, tehát egészségügyi séta alkalmával azért majd láthatják a komáromiak azt az új, szép látványosságot, ami szerintem a szívünket nem fogja melengetni majd az idei télen, még akkor is, hogyha nehezebben fogjuk nyilván viselni a mostani helyzetet, de egy új Betlehem vár majd mindenkit itt a téren, illetve nem vár mindenkit, csak szűk körben családokat, egy-egy sétálót reméljük, hogy megtekintik. Majd nyáron készült a Fenyves táborban egyébként, megemlíteném Horváth Krisztinát, ugye a Komáromi Város Grazda Kft-nek a program szervezője, nagyon nagy ötlete volt szerintem ez, hogy fafaragókat hívott és táborszintű foglalkozás keretében elkészült ez a betlehemi installáció. Hát ő vasárnap már kint lesz a téren. Úgyhogy óvatosan, egymásra vigyázban meg lehet ezt majd tekinteni. Köszönjük a város karácsonyfáját is. Ugye most még fenyőfa, de karácsonyfává változik majd. Én azt gondolom, hogy azért lesz olyan, talán lesz olyan kisétálóvodás, aki tesz rá egy-egy díszt. Illetve talán látták már sokan komáromiak, hogy az adventi koszorú is itt áll a téren. Tehát én köszönöm a város azt a munkatársainak azt a munkát, hogy itt a nagy hidegben is szívüket, lelküket kitéve azért dolgoznak, hogy egy kicsit jobban meg tudjuk élni az ünnepet, még akkor is, hogyha most idén nem lesz nyilván rendezvény és gyülekezési tilalom idején ez megérthető, hogy most nem lesznek sem vásárok, sem koncertek. Gyakorlatilag azt tudjuk adni, hogy egy kicsit bensőségesebben tudjuk megélni, vagy próbáljuk megélni a mostani ünnepet. Én azt gondolom, hogy itt is arra pozitív látásmódra szeretnék kérni egyébként mindenkit, hogy ne azt nézzük, hogy mi nincs, azt nézzük, hogy mi van, hogy mi az, ami rendelkezésre áll, és mi magunk, illetve kicsit találkozhatunk egy kicsit a belsőnkkel, a családtagjainkra kicsit jobban tudunk összpontosítani, és hogyha ehhez párosul az, hogy itt a téren a szép fények közepette megnézzük a Betlehemet, és talán jut egy kis idő magunkra csendesebben, bevásárlás és futkosás nélkül, akkor azért azt gondolom, hogy ebből is lehet nyerni. És hogyha már tényleg az összefogásról beszéltünk, akkor említsük meg azt is, mert szívemnek egy melengető, kedves kezdeményezés a komáromiak részéről, amelyhez természetesen azonnal odaálltunk, mellé álltunk. Ezt tedd meg, hogy megosztod a hallgatókkal. Igen, egy adventi naptár van készülőben, és én nagyon örültem annak, amikor meghallottam, pont a Kriszti mesélte nekem, hogy őt is csalták ebbe a csoportba. Elkészül a komáromiaknak az adventi naptárja, tehát minden nap a várakozás ideje alatt kigyullad egy-egy ház ablakában a bizonyos bűvös szám, ahol éppen tartunk. Én mindig jobban szeretem az ilyen alulról jövő kezdeményezéseket. Nem tudom, hogy egyébként, hogy mi a véleménye erről, de szerintem, amikor a lakosság köréből érkezik ilyen jellegű igény vagy ötlet, az mindig sokkal nagyobbat dob, és azt gondolom, hogy ezeket kap egy megerősítést az ember, hogy igen, hogy jó az irány. Jó dolog, amikor az emberek... Ez egy lelki igényt mutat meg, hogy erre van szükség, és a karácsony nyilván nem csak a idézőben, nem csak a bevásárlásról, meg a javak felhalmozásra kell, hogy szóljon, hanem ezekről a lelki igényekről. Szuper ötlet, én örülök és drukkolok mindenkinek, aki ebben részt vesz. Azt úgy, hogy legyünk figyelmesek, hogy mely ablakokban látjuk meg majd az adventi naptár számait. Én nagyon várom egyébként, szerintem eszméletlen izgalmas is tud lenni, főleg, hogyha az ember gyerekkel fürkészi majd ezt. De minden esetben tényleg én csak ehhez egy gondolat azon túlmenő, hogy a város is igyekszik tényleg apró gesztusokkal tenni azért, hogy a közhangulat is egy kicsit jobb legyen, de én azt gondolom, hogy az idei karácsony másképp fogjuk megélni. Igen. Bensőségesebben. Másképp lehet, hogy a léleknek egyébként egy picit még
jobban magába forduló, egy kicsit még jobban egymásra odafigyelő ünnepi várás lesz az mostani időszak. És hogyha a jövőben folytatódhat az élet, én azért azt nem bánom, hogy megtanultunk kezet mosni, illetve hogy a bevásárló helyeken ott van ez a fertőtlenítő. Szerintem ez nem ártott nekünk. Hát és a Szörnyet Malai tanácsadó testületet is egy ilyen aluljövő kezdeményezés is kereste meg, és fölkaroltuk ezt. Közzé is tettük a felhívásunkat, hogy 24 olyan gyermeket, felnőttet várnak, aki egy rövid kis karácsonyi verset, éneket, ugyanebben a metódusban, ahogy mondta Dóri, hogy minden nap majd ez megjelenik, remélhetőleg itt a helyi médiában, és várjuk ezeknek a gyerekeknek, felnőtteknek a jelentkezését. Egyébként a kislányom például már ő készül egy ilyen kis verssel, és én magam is gondolkodom azon, hogy szívesen felolvasnék egy karácsonyi történetet, hiszen azt gondolom, hogy ebben is elő kell járnunk, egy picit példát kellene, vagy kell mutatnunk, hogy így, ahogy mondjátok mind a ketten, hogy lelkileg kell, rá kell hangodnunk annak ellenére, hogy nagyon erősek lesznek most a vírusokhoz a számok, készülünk arra, hogy nincs, ebből a szempontból nincs pihenés, viszont a lelkiségünkön pedig próbáljunk ráhangolódni a karácsonyra, és mindig, amikor akár otthon szűkörre meggyújtunk egy-egy gyertyát az adventi koszorúnak, akkor mindig értelmezzük, hogy épp az adott gyertyának mi a jelentése. Sokat fog majd mindenkinek segíteni. Köszönöm, én azt gondolom, hogy végszónak is, amit mondtál, ez a legfontosabb üzenet talán a mai beszélgetésünkben. Én köszönöm, hogy itt voltatok, és a komáromiakat. Köszönjük a meghívást! Komáromiakat pedig arra kérjük, hogy vigyázzanak magukra, vigyázzunk egymásra, és vigyázzunk Komáromra is. És áldott várakozást mindenkinek! Köszönöm! Köszönjük szépen!